Na lássuk, mi lesz belőle. Nem tudom. Ojoj. Kíváncsi vagyok. Gyere zenéljen. Jössz zenéljen? Melyik zenő? Show them who we are, who we are. Give me the light, the fight for life. Show them who we are, who we are. Can't lose, came through like who's next. Splash through the basket, it's cash next. If it ain't me, it's bad, bad. Set my dough back, bread, I'm on a rolling back. Gas by the. Az igen. Az nem Beszélj. semmi. Hát nem. Na eresszük, lássuk, mi lesz belőle. Kopa. Elnéztem. Ajjá, ide jönnek szépen. Nem baj. Hogy az elején az nyer, aki elsően kap fegyvert. Ami is, Ja. ahol még nem én leszek sajnos. Na bassza meg. Semmi, bazd meg, mi a fasz. Hát eddig egy Itt kis egy kék láda. Beszarok. Anyád! Nem baj. Kis pisztolya, bármit lehet csinálni. Történik. Haver, komolyan. Próbálj meg. Halott. Próbálj meg lazítani. Ígeszi valaki, így van. Ott a tetőn. Jaj, gyere, szedj össze! Felrobbantottak mellettem valamit, gyere, szedj össze, hamar! Már ki kell nyírni sem. Basszom, nem figyeltem, azt felrobbantottak mellettem egy palackot. De két killt összeszedtem. Nice. Várj, vannak még itt. Várj. Bassza meg. Gyere, mert van egy legafegyóm. Faszkoda, nem kell itt lenni. Nem tudom, mi robbant itt fel, Még hát bármilyen blokkos. gőzöm sincs. Gyere már ide, szedjél Várj össze meg. addig. Nem tudok, nem tudok, mi jön még itt sem. Bassza meg, ha menjél ide, geci. Megyek, hogyha tudok. Nem tudok, mi jön még itt. Kurva anyát. Megöttem még ilyet. Hú, Gyere geci, már, rám 20 jött 5 ember. másodperc. Hú, geci. Azzal rám jött 2 csapat, bazd meg. Rám hárman jöttek rám. Megöltem kettőt, a harmadik meg megölte magát, mert ránk robbasztotta az épületet. Szakadjon meg. Nincs semmi életerőm. Itt a csávot. Látom valami. Bandázs van itt, hogyha kell. Van nálam. No, oké. Egy kibaszott kis pisztolyon megöltem az egészet, meg egy kis hasfegyvér. Hm. Jó Mi a folyton. fasz robbantottak rám? Nem értem meg. Hopp, 30 000 XP, jó. Már 98-as vagyok. Az a kurva... Kell egy kék AK. Nem. A soti kéne. Megvan. Sot... Jó, nekem szar volt a sotimból. Sajnos. Nekem ez a lassú erős. Ja, nekem is az. Csak lila. Nekem kék. Hogyha.
Ettől a csávóktól egy izét, healt. Veszek is én most. Már nincs olyan most. Bevettem egy tőt is. Tőtől átviratoztak valamelyre élet. Vár itt lőnek valamelyre. Ráérnek. Ja. Itt lesz bent, Krisz. Egy pókember, skinny, köcsög. Pókember sztűnő köcsög. Pókember ember. Szép. Szedd össze a izéit, oké. Nincs hely. Itt még van valami. Itt nem vannak. Ott vannak túl, ott vannak túl. Rajtos kap lesz. Meg ott vannak lenn is. Egyet kinyírtam. Egy műhalt. Van még egy köcsög. 110. Velem is kaptam. Másik knokkos. Majd rájuk megyek. Elkeik is, hát nem, akkor meg, nem, hogy megölnek. A knokkos A knokkos nyílt ki, megvan. segíted. Azt nyílt ki. Ezt kapta halt, hol a másik? Itt nincsen. Hát a másikat az egyben meghalt, de még lesz. Itt vannak fent, itt vannak fent, itt vannak fent. Na jó, annyira. Csak sneakébe. Na jó, hát Hol van? lőttek ma. Ott van fenn hegyen. Még feljebb, ha itt lenn is voltak. Ott vannak még. Kapta. Az egyik halt, másik kettő ott van fenn. Egyik knokkos, Kapta. másik. Jött a sűrje. Kapta. Van még egy fenn, Kapta. azt is. Az. De Nagyon beloptam tudom. az összeset. Az összeset beloptam. Nem baj. Az nem a szar, mert nyírjuk ki az összeset faszomba. De amúgy ez a legjobb, mikor rá lehet így izélni. Ja. Menni másikra, és azt tudja, hogy honnan élők, bazd meg. No, ez az. Hé, öcsém, beszedtem 6 kiet. Jó. Ez oda baszott most. És még 42-en élnek, bazd meg. Azt összesen 12 killünk van, gett. Jó. Az nice. Lehet, Mehetünk. hallod, lehet tölteni HP-t a tűz mellett. Tudom, ez lehetett eddig is. Jó. Menjünk vele, mert erre kéne. Várj, megnézem milyen lootok vannak itt, milyen leestek. Fent nem voltam. híres. Fent nem volt semmi. Nem, semmi. Az aranyat elviszem. Nekem 5000, mindig elkezdem vele, de mindig visszagyűl hamar. Jaj, van menjünk itt 4200. Aj, az Jó, az se utat. fogy soha. De. Ott max a rift éle, vagy vár, ez nem rift, azt hittem. Nem, az egy shield törő. Teszek egy izét, egy 10-es töltsön rá a shieldemre. Orphan. Nagyon még egyet. Ez XP-t is ad, öcsém. Beszarok. Tudom, 100-ot. 5. De 100-at, 5-öt már nem emlékszik. Pedig most töltöttem fel itt. Így mekkora nagy szakad így. Ügyes vagy. Tudom. Ezt nem így terveztem, gyere le, légy szép. Mondtam, hogy van szakadék. Igen, nem akartam leugrani, de összejött. Na, ott a shield. Mi van ott? Ott a shield. Ezt kell tudni. Nem, van nálam Viszi a 3 shield. sodrás. Van nálam 3 Ja, shield, ja. meg egy bandage. Ezt nem így terveztem. Hát így sikerült. Nem baj, meg... A shieldem tele van. Akkor jön már.
Geci. Még szerintem ezt az egy meccset jövök, utána már készülődök. Na, az. Hónap karácsony. Na, Azt a faszjanka az itthon van ábel, ami szerintem ott biztos. van. Veri a faszt. Na jó, hát most már ezt a videót csak fogom kirakni YouTube-ra. Miért? Ezt elkezdtem felvenni. És jól tettem. De most már nem fogom kirakni sehol. Mi ez az autó? Te autókázol? Ez komoly. De basszál már legendary izé. A kéneket. Mi az? Ott van. Snowball. Várj csak ezt be kell nyomni, hátra van itt ember jövőnkbe. Wow, 15 000 XP. Bounty accepted. Itt van nem messze. Erre felett szerintem. jó. Valahol itt fog jönni. Menjünk arra a köcsögre? Erre jön, az ne félj, mert ide fog az jönni a városba. De csak figyeld, hogy honnan. Mert valahol Értem. itt fog kelleni feljöjjön. What the fuck, az szó az? Ez nem tudom, hogy csinálta. Hol a faszban van? Ugye itt is kocsit. Kösse! Hogy? Hol lett fej? Látod valahol? Nem, mert utána, de Mi a fasz? szó az olyanba tűnt. Fasz. Itt kéne legyen, ahol én vagyok az. Itt akárhol van máson, akárhol a körbe. De baszki. Hogy jött el mellettünk? Itt vannak. Engem meg itt hagytál, az meg. Ott a Mondtam, sziget. gyere kocsival. Miért is erre? Látom most már a lövöldözést. Szép. Halott. Királyság. Meg én is kaptam XP-t. Vannak még? Vannak. Hagyjam el nekem is? Jaj, robotok. De van még egy csávó, itt azt tudti. Hú, a szigetet jó lenne lefoglalni. Megölte megét. A szigetet Hú, de jó jó lenne vagy. lefoglalni. Bemerészkedjünk a szigetre? Nem tudom. Nem jó volt ez lenne. Ott van egy kártya, ezt el kell vigyem gyorsan. Akkor rám meg a kártyára. Legalább lássuk, hogy mi a helyzet, ha méter. Olyan jól esett az a két kill bazdnak, mint a rohadt élő. Nem, azt se tudták, hogy hon lövöm, bazd meg. Egymásra voltak elfoglalva, mi? Aztán. Nem, lehet lőtték, nem ezek egy csapattársok, Igen? hanem lőtték lehet ezeket az izéket, hogy meg akarták szeretni a kártyát. Hoppa, itt jönnek mögöttünk, Tomi, gyere vissza fel. Meg. Ne rassolj rá. Nem az rassolok égben. én sehol, ne jöjjön én rám. Ezt mindjárt átadna. Az egyik nokkos. Nagyon szép. Közel van, Kapja a messze. másik is. Hogy van? Kapja a másik is. Hova? Szép. Megjelöm, Telibe. vagy megjött Vandám. Telébe a popájával.
Mit akarsz, öcsém? Elszabadultunk, bazd meg. Fú, 16 kilget. Ennyi nem volt még összesen kettőnknek. Nem, hát nálam Én van 7. szerintem. Nálad mennyi van? Nálam 9. 9. Nesze. Azt a kurva gec. Fasz. Elszabadultunk. Hát úgyis éreztük el, akkor maradhatunk itt fenn. Jó, simán. Miért ne? És még mindig 12-en vannak, az oda bassz. Ja. De Hát ezt csúnyán meg meg kéne leszek járni. fázva. De csúnyán meg Az leszek fasz. fázva. Az fasz, hogy ez karácsonyra az ájba kéri. A Flui Muciét be kell kapjad. Ott van lent. Kapott 28-et. Most beállt elém. 115. Kapta! Uff. Nagyon szép, nagyon szép. Nagyon kurva szép. Nem menjünk rá, nem kell útja, man. Fél a francnak adott ki. 500 lőszer van minden. Hát aki nyílnak. De ezt a... De... Hát de csak azt hallja ki ott vagy a körbe, ami valaki lő. Látom mondani. Látod vagy nem látod, jelöld meg, ha látod. Ott van Fenn fent, van, megvannak. Geci, mi a fasz? Kapott, Hagyj jönni. kapja. De Ojjjjjjjjjjjj. inkább menjünk innen, mert szarba leszünk. Bandage-ed van. Van, gyere ide. Kárja, töltöm a shieldet. Menjünk be inkább ide valamelyre. Ezek azonban sokkal több esélyük, ami fenté vannak. Ja. Menjünk fel oda a izére. Oda nél felül, úgy sorra szűkül. Amúgy azt érzed már, amelyet megöltünk, már majdnem negyed az egész embernek, aki Ja. játszunk. Pár kill. Itt is lesznek, de legalább fentébb leszünk, de félrejük a torony tetejére, egy valami nem jó, nincs benne a kör. Az egyiknél leszettem a pajzsot, azt tudom, aki ott volt fent. Az a jó. Itt jön Ott van valaki. lenni. Látom. Hagyjad, még jön kettő. Ott van egy fent. Hagyjad, ne Ott a rássolj rá. más. Hagyjad. Ott a másik. Gyere, menjünk inkább a körre ide felülre. Mindig Még engem nem felülre. hiszem, hogy lássanak, mert én is fehér vagyok. Az a jó, gyere inkább ide felülre, és félmünk a hegy tetejére, gyere. Hát de még nem most. De jó, most már megy fel a kör, jó. És akkor mit teszünk a high ground? És több esélyünk van itt. Jó, Van egy launchpad is, hogyha királyság. akarunk menni. Ha baj van, akkor el tudunk menni. Oké, nagyon lövöldöznek. 110. 110. 19. Meghalt. Kapta. Ott van a másik. Jelölt. Jó, látom. Kapta. Csak nem Meghalt. meghalt, de nem tőlünk. Az nem baj. Hát azért beszélek a high ground, hogyha fenn vagy. De bekempelünk szépen az oldalára, ne lássanak. Azt a kóra, ez a pozíció. Nagyon beteg ez a hely. Háznál biztos lesznek, még van egy csapat rajtunk kívül. Még négyen vannak rajtunk jelenleg. Jaj, nem! Jó. Kilancsoltam magam. Na bazd meg, az hol szűköt a kurva anyja. Visszakadjon meg, nem baj, nem megyünk, amíg nem később. Na, menjünk lassan, mert Ráérsz még. Fél perc múlva. minél hamarabb mész, annál jobb, mert addig nem jönnek ők. Gyere. Ott vannak lent.
De igénytelen helyekre szűkülök ők. Nekem mondod. Gyere félmekkel a dombra, aztán visszaszűkül a közepére, bazd meg. Faszom. Na, Valahol itt vannak a ház 2v2. túloldalán. 2v2? Faszom. Én ide eljöttem, mert itt van a... Gyere ide, ha magasodjunk, és akkor utána visszamegyek a közepére. Itt jönnek erre. Erre Itt van tartanak. valahol. Itt van lenn. Kapott 115-öt. Kapott 29-et. Kronkos. Ott van fel a másik tető. Én azt vettem a másikat. Kronkos, tőled meg. Hagyjad, gyere. Kempeljünk le. Kempeljünk le. A faszát húzva. Kapott. Jó. Kapta. Töltök. Úgyis ide szűkülök, akkor hagyjad a faszomba. Ja, miért csak nem kolódok. Jó, akkor már csak jöjj van, igaz? Az van, ja, mert annak most kinyírtam. 14 kill, geci. Ne állj, Krisz, ne állj, mert akkor... Kelljen úgyis Ott így. van. Itt van, itt jön. Vigyázz. Na ezt már lehozzuk. Tovább köszönöm. Szedle. Ennyi. Azt a kurva, geci. Mi a faszom ez a játék, geci? Hány killünk volt? 20, bazd meg. Mennyi 20. killed lett? Nézd meg a match start. 12 killem lett, geci. Mestat. 8. 8. Ja. Azt 20 killünk lett. Az addig rekord, nem? Hát ez Nekem rekord. ennyi. Azt Menjünk ki a lobbyba? Melyik a lobbyba? 98-as végén vagyok. 180, bazd meg. Azt a Úgyhogy jöjj. Ja, ez jól esett most, ez kurva volt amúgy. ez jó volt. 400 V-bet kaptam. Ahogy. Nem tudom. Ez az Meg én 10 meccsem csillagot. volt egy. Ja, Ez 15 nagyon- csillag. Ezt nagyon behúztuk. Hát jó. Brutál, bazd meg.